Pozdravljeni v literarnem srečanju v Listovem inštitutu Mađarskem kulturnem centru Ljubljana. Danes se bomo pogovarjali o zbirki zgodb Edine Svoren, Ni in naj tudi ne bo, ki je izšla leta 2019 pri založbi Beletrina v prevodu Marjance Mihelič. Danes se bosta pogovarjala Edina Svoren, avtorica teh zgodb, pa Maja Peharc. Upam, da boste uživali v pogovoru in upam, da boste zbirko tudi prebrali. Pozdravljeni, drage bralke in bralci, obiskovalci in obiskovalke. Danes bi morali biti v živo na 37. slovenskem knjižnem sejmu, a vendarle smo spet online zaradi žal COVID situacije. Tako da se danes skupaj s svojo gostjo nahajam na Mađarskem kulturnem centru v Listovem inštitutu. Z mano je Edina Svoren, pogovarjali se bova o njeni knjigi Ni in naj tudi ne bo, ki je v originalu išla leta 2012, pri nas pa je bila prevedena 2019 in sicer v založbi Beletrina v prevodu Marjance Mihelič. Na začetku bi mogoče samo na kratko predstavila avtorico za vse tiste, ki je ne poznate. Edina, kot sem že omenila, seveda prihaja iz Madžarske, sicer se je šolala kot glasbenica oziroma solistka, 2005 pa je začela svojo pisateljsko kariero. Piše kratke zgodbe in precej je tudi prevedenih že v druge jezike. 2015 je prejela evropsko nagrado, Evropsko književno nagrado za njeno delo, o katerem se bomo danes tudi pogovarjale. In v bistvu bova začele kar takoj in medias res. Moje prvo vprašanje je, kako to, da pišete kratke zgodbe? Kaj vas na formatu teh kratkih zgodbic najbolj privlači? Nagyon nehezen alakult ki, tehát azt nagyon, és az elején már tudtam, hogy a próza jobban vonz, mint mondjuk a vers, de az nagyon nehezen alakult ki, hogy ez közelebbről mit jelent. Az olvasási szokásaimban inkább korábban, tehát ilyen 10 évesen, 20 évesen regények szerepeltek, és ez valószínűleg az első próbálkozásaimat is nagyban megszabta. És nagyon nehezen meghozott felismerés volt, hogy én tulajdonképpen rövid prózában gondolkozom, vagy bármi is legyen az leginkább a rövidebb távú, rövidebb lélegzetű dolgokhoz áll közel. Moje naslednje vprašanje bi bilo, kako najdete pot do svojih zgodb? Ker gre za precej kratke zgodbe, ki so zelo intimne in fokusirane, me zanima, kaj je tisti prvi impulz za zgodbo. A je to karakter, a je to nek predmet, a je to neka scena iz življenja, iz vašega čist osebnega življenja, a je pač zgodba nekako že kar v vas? Tulajdonképpen nagyon kevés dolog elég ahhoz, hogy elhiggyem, hogy azzal érdemes foglalkozni. Utólag nekem is néha nagyon különös, hogy milyen pici és külső szemmel jelentéktelen indító ötlete van egy írásnak. Azt is mondhatnám, hogy picit úgy működik az agyam valószínűleg, mint egy költőnek, vagy tehát egy írónak, aki épp verset ír. Ők szoktak inkább ilyesmikről beszámolni. Szóval van hogy egy merőben nyelvi fogantatású icipici részlet, ami elindít. Van, hogy egy icipici kép, szóval hogy még a hosszabb novellákhoz is néha egészen jelentéktelennek tűnő apróságok a anyagok, ezek az indító ötletek. Torej, knjiga je sestavljena iz 12 kratkih zgodb in mene vedno zelo zanima pri prevodih, kako se prevod nekako primerja z originalom. Zato sem si zamislila, da bi bilo zelo zanimivo, da slišimo drobec te knjige, tako v slovenščini kot tudi v madžarščini.
Pa bi mogoče zdaj prosila Edino, da prebere prvi paragraf titularne zgodbe, ni in naj tudi ne bo. Mogoče najprej v madžarščini in nato v slovenščini, potem pa bom poskušala postaviti ne tako zelo intenzivno jezikoslovna vprašanja. Prosim, Edina. Jó reggelt! Miért épp 7 nap tartozna össze, gondolom? Nem szeretném, hogy hetente ismétlődjön a napok neve. Az idő néha elakad, és akkor van egy kis szünet. Nem csak azt nem tudom, mi lesz, azt sem tudom, lesz-e egyáltalán valami. Nem hiszem el, hogy egyszer felnőtt leszek. Nem lehetnek gyerekeim, biztosan tudom. Senki nem fogja akarni, hogy levetkőzzem, és a ruhátlan testét nézem ruhátlanul. A vétkeim bevallhatatlanok. Ha kihagy az idő, annak nincs látható jele. Az osztálytársaim legalábbis nem veszik észre, pedig a pad alatt átadott levél nálam akad el. Emmi néni rám mosolyog a szürke pöttyös fejkendő alól, és neki sem tűnik fel, hogy sehol sem vagyok. Csak a levelet látja meg. Elveszi, de nem olvassa el, ahogy más tanárok. Ki se bontja. Emmi néninek távol ülő szemei vannak, széles homloka, kerek orra. Emmi néni téved. Azt hiszi, szeretetre méltó vagyok. Sikerült megtévesztenem, és most már arról álmodozom, hogy majd csalódik. Naplót nyitottam, édesanyja vette a névnapomra. Beleírtam, hogy meghalok. Pedig azt se hiszem, hogy megszülettem. Soha senkit nem szerettem még úgy, mint Emmi nénit. Ezt is beleírom, rögtön az első lapra, kisebb betűkkel. Örvendek, hogy a napló lapjai sárgák, merevek és zörögnek, mint papika fiókjában a tervrajzok, az iratok vagy a gótbetűs német nyelvű levelek. Nem örvendenék, ha bolt szaga volna a füzetnek. Nem szeretem az új dolgokat. Jó reggelt! Mit jelent az, hogy süt a nap? Láthatom a szobámból a sugarait. Abban a kegyelemben részesültem, hogy ágyban fekve is látom a napot. Vannak, akik az ablakból sem látják, mint például majorék, akiket a manzárdunkba költöztettek. Bárhogy forgatják a fejüket, a manzárdból csupán a palatető, meg a lyukas eresz látszik. Nekik ez jutott. De azért világos, hogy mi keltünk föl, nem a nap. Takole pa zveni, saj prvi paragraf, ni in naj tudi ne bo. Dobro jutro. Razmišljam, zakaj naj spada skupaj ravno 7 dni. Ni mi všeč, da se imena dni vsak teden ponovijo. Čas včasih zastane in pride do manjšega premora. Ne samo, da ne vem tega, kaj bo, ampak ne vem niti, ali sploh kaj bo. Ne verjamem, da bom nekega dne odrasla. Prepričana sem, da ne bom mogla imeti otrok. Nihče ne bo hotel, da se slečem in naga gledam nago telo. Mojih grehov se ni mogoče spovedati. Če te čas pusti za sabo, ni vidnega znamenja. Vsaj sošolci in sošolke ne opazijo, da je pri meni zastalo pismo, ki se je podajalo pod mizo. Učiteljica Emi se mi nasmehne izpod sive naglavne rute s pikami. Tudi ona ne zazna, da me ni nikjer. Samo pismo zagleda. Vzame ga, a ga ne prebere kot drugi profesori. Še odpre ga ne. Oči učiteljice Emi so precej narazen. Ima široko čelo in okrogel nos. Učiteljica Emi se moti. Misli, da sem vredna ljubezni. Uspelo mi jo je preslepiti, zdaj pa sanjarim o tem, kako bo razočarana. Odprla sem dnevnik, ki mi ga je mama kupila za god, zapišem, da bom umrla. Čeprav ne verjamem niti tega, da sem se rodila, še nikogar nisem imela tako rada kot učiteljico Emi. Tudi to bom zapisala, takoj na prvo stran, z manjšimi črkami. Vesela sem, da so strani dnevnika rumene, trde in da šuštijo kot risbe z načrti, listine ali pisma s črkami nemške gotice. Ne bi bila vesela, če bi zvezek dišal po trgovini. Nimam rada novih stvari. Dobro jutro. Kaj pomeni, če rečem, da sije sonce? Njegove žarke lahko vidim iz sobe. Deležna sem bila milosti, da vidim sonce tudi iz postelje. Nekateri ga ne vidijo niti iz okna, kot na primer Majorjevi, ki so jih preselili v našo mansardo. Naj še tako obračajo glavo, iz mansarde se vidita samo skrilnata streha in ljuknast napušč. Njim je pripadlo to, zato pa je jasno, da smo ostali mi, ne sonce. Takole zveni knjiga v slovenščini in meni se zdi, da je prevod v slovenščino res briljanten in sem v knjigi zelo uživala tudi zaradi jezika.
Me je pa stavčna struktura in izbor besed, besedišča, prisilil, da sem brala počasneje, da sem se res poglobila v to, kar piše. Pa me zanima, ker ste tudi rekli, da izhajate včasih iz kakšne jezikoslovne ideje, kako pomemben je jezik za vas in kako v bistvu se lotite nekak strukture v smislu jezika. Ste zelo izbirčni, kar se tiče besed, veliko pozornosti namenjate temu ali enostavno pustite, da pride iz vas tako, kot pride? Hát nagyon is konstruált dolog, és nagyon mióta írni tudok, azóta törekszem rá, hogy viszonylag távol essen az én nyelvemtől, még az én írott magánnyelvemtől is. És hát azt azért nem szeretném, hogy azt higgye az olvasó, hogy ez az én bosszúm, hogy ha én lassan írok, mert történetesen lassan írok, akkor ő olvasol lassan, de végül is egybevág az elképzelésemmel, és én kifejezetten örömmel hallom, hogyha valaki azt mondja, hogy lassan olvassa a köteteimet, vagy akár magukat az írásokat. Néha azt gondolom, hogy ebben az én, szóval hogy tudatos is csomó esetben, hogy lassítsam az olvasás folyamatát. Különböző technikákkal, például azzal, hogy nem használok dialógusokat, élő beszéd, tehát ilyen egy az egyben verbális elemek nincsenek a művekben, ugye azokat mindig könnyebben olvassuk. A képiségnek használatának annak is van egy erős lassító hatás, hogy ezeket is nehezebben olvassuk általában, hogy át kell kódolni, ez egy másik médium, egy másik érzékszerv, vagy akár egy egy botlasztókőként egy furcsa szó, amit esetleg az olvasó nem ismer, vagy tájszó, vagy kitalált szó, vagy valami szakmának a szava, vagy argó, hogy vannak, szóval körülbelül ezek a technikáim arra, hogy a lassú olvasás felé mozdítsam el az olvasót. Super, odlično, me veseli. Ok, naslednjo še eno majhen bolj jezikoslovno vprašanje. Vem, da madžarščina ni tako spolno zaznamovan jezik, kot je morda slovenščina, ker slovenščina dodaja spol skoraj na vsako besedo. In tekom branja sem jaz včasih izgubila občutek, katerega spola je vaš pripovedovalec. Sem začela brati, sem si predstavljala sebe oziroma žensko, ugotovila, da je moški ali obratno. Pa me zanima, a je to nesrečen pripetljaj zaradi prevoda v slovenščino ali tudi mogoče v madžarščini nekako poskušate zabrisati to mejo, da bi mi kot bralci res natančno vedeli, kdo nam govori. Glede na to, da ste že povedali, da uporabljate tehnike za upočasnevanje, da nas prisilite v to, da beremo počasi, kar se mi zdi super. Pa me zanima, je tudi v povezavi s tem, kdo nam govori, poskušate zakriti, kdo zares se pogovarja z nami. Hát mindenekelőtt a fordító dicséri, hogyha ezt egy ilyen adottságú nyelvvel, ezt a bizonytalanságot meg tudta tartani. És hát igen, persze, hogy tudatos, és nyilván magyar anyanyelvűként egy természetes adottságnak tekintem, hogy azokat a bizonytalanságokat, amiket egyébként minden író valahogyan a nyelvéből adódó bizonytalanságokat kiaknáz, csak egy másik nyelvnek más területek adódnak, amiket esetleg homályban lehet hagyni, hogy ezekkel én pont itt tudok élni, ez egy természetes dolog, ugyanakkor nyilván nem minden magyar szerző
használja ezt az adottságot ki. Nekem az ebben az érdekes, hogy azokat a sztereotípia csomagokat, amik egy nem megnevezésével így bezúdulnak az olvasó fejébe, azokat így ki lehet kerülni, és a nemek feletti emberi, antropológiai tulajdonságokra sokkal akadálytalanabbul rá lehet irányítani a fókuszt, az olvasói figyelmet. És nem kell megcáfolni semmit, mert hiszen akkor azok a sztereotípiák távol maradnak, nem is lépnek be abba a térbe. Amúgy is egyébként nem csak nemi bizonytalanságokkal szeretek játszani, hanem általában is azt gondolom, hogy az emberi gondolkodás egy ilyen háromszögelésben gondolkodik, és a legfőbb információkat a felületes érintkezésekkor a másik ember neméből, korából, jó, lehet, hogy nem 3, hanem 4, származásából és foglalkozásából szűrjük le. És én ezeket is szeretem néha távol tartani, hogy ne legyen olyan egyértelmű minden rögtön, hogy tényleg ezek a csomagok ne egybe essenek az olvasó ölébe. Pa gremo nazaj k zgodbi, da si bodo naši bralke in bralci sploh predstavljali, o čem Edina piše. V vseh zgodbah te knjige je neka osrednja tema družina oziroma odnosi znotraj družine. Skoraj v vsaki zgodbi nastopa oče, mati, sin, hčerka, zet, svakinja, ali pa so pač neke druge intimne vezi med ljubimci, znanci in tako naprej. Kaj je mogoče na družini takega, da vas vedno vleče nazaj k tej temi? Hát mi más van még? Szóval, hogy ez olyan alapsejtje az emberi tapasztalásnak, egyáltalán a kapcsolódásainknak, hogy én inkább fordítva látom, tehát hogy néha irigykedve, néha megértetlenül, ez ugye nyilván az irodalomtól függ, hogy mi másról is lehetne beszélni, hiszen minden ennek a fundamentumánál, és az összes, a közösségi viselkedésünk is valamilyen módon a családi berögzöttségeinkben gyökerezik, másik emberhez való kapcsolódásunk is ezen alapszik. Tényleg kisebb-nagyobb közösségek is családi mintázatok szerint működnek, hogy igazából én sokszor azt érzem az én szempontomból, hogy szószaporítás lenne nagyobb fókusszal dolgozni. Noha persze olvasóként én néha szívesen veszem ezt a nagyobb szorzót, és ezt a sokszorosító gesztust irodalmilag sokszor értékesnek tudom látni, és megalapozottnak. Nem mindig, az is igaz, de én ha valami működik, akkor azt az ajánlatot szívesen kipróbálom, ezt a gondolkodási ajánlatot, de én az én írói világomban ettől nehezen tudok elszakadni, még inkább azt tudom néha elképzelni bizonyos írásaimban, hogy még kisebb legyen a fókusz, és már a család se legyen ott csak az egyes ember, ami már lehetetlen, de az ellenkező irányú váltás, azt hiszem tényleg távol áll tőlem. Ja, ko že govorite o osredotočenosti na družino in na tem res ozkem fokusu, se mi zdi, da tudi skozi pisanje, skozi način, kako podajate zgodbo, sem imela kot bralka res občutek, da z nekim takim posebnim mikroskopom gledam v dušo in misli teh likov.
In mogoče za bralce majhen kvarnik, to niso neke ameriške happy-go-lucky družine, kjer je vse zelo lepo in briljantno in sploh in ampak so rahlo drugačne podobe, mogoče tudi podobe, ki jih ne srečamo velikokrat, so precej intenzivne, včasih tudi temne, lahko malo nasilne. Kako to, da mogoče ta mikroskopski fokus na družine osvetli mogoče bolj te neke temne, ne tako lahko izgovorljive pripetljaje, ki se dogajajo v družini? Ugye a Tolsztojnak van ez a mondata, hogy a boldog családok mind egyformák. És hát van egy ilyen irodalmi, magának az irodalmi ábrázolásnak van egy szükségszerűsége, ami tulajdonképpen a szövegek dinamizmusa érdekében hiányokról, megfosztásokról, boldogtalanságokról beszél, mert hogy nincs dinamika a békében, annak nincsen múltja, nincs idődimenzió, hanem, de akár tehát ez nagy léptékben is ez a dinamika hiány, ez egy problémája volna a boldog rózsaszín irodalomnak, a másrészt kicsiben is probléma nekem, hogy az szokott lenni a példám, hogyha elképzelünk, vagy az olvasóval én el akarok képzeltetni egy embert, akkor hogyha azt mondom arról az emberről, hogy itt van egy félkarú férfi, akkor az olvasó rögtön lát valamit nagyon élesen. Az olvasói képzeletet falára ez egy nagyon erős képet vetít. De hogyha azt mondom, hogy itt egy férfi, akkor nem lát semmit. Tehát, hogy van egy ilyen ábrázolás technikai kényszerűség is, amit nyilván persze én nem teljesen elvtelenül fogadok el, és hogyha annyira fájna, hogy a családjaim boldogtalanok, mert én ezt nem így látom, akkor nyilván megoldanám máshogy, vagy kikerülném, de hogy alapvetően szerintem ezt nem nagyon lehet ezeket a kérdéseket a boldogság felől megközelíteni. És még annyit tennék hozzá, hogy ha regényíró lennék, akkor egy darab boldogtalan családot ábrázolnék, és akkor az olvasóban az így nem summázódna okvetlenül, hogy ez a szerző akkor valóban minden családot ennyire tragikusan lát. Nyilván egy novellás kötetben, akkor ha éppen ez a heppem, hogy családokról írok, akkor valószínűleg több boldogtalan család lesz, és annak egy ilyen más az optikája egy novellás kötetben, holott lehet, hogy ez másképpen jön ki egy regényben. Pa spet za bralke in bralce, če želite prebrati knjigo, pa je niste do zdaj, mogoče zdaj pauzo, pa potem pridete nazaj pogledat. Ker, ko sem začela brati te zgodbe, sem se spraševala vmes, kakšna škoda, da ne bom teh likov nikoli več srečala v kakšnih drugih situacijah, a glej ga zlomka, se potem kasneje pojavijo spet in se v drugem časovnem obdobju, v nekem drugem kontekstu in zaradi pač tega počasnega branja in tudi, ker včasih v stavkih in zgodbah kakšne informacije umanjkajo ali so malo zakrite, sem potem bila malo zbegana, ampak recimo dečka, ki kleči v luži, srečamo potem kasneje kot odraslega moškega. Predvidevam, da je to tudi bilo načrtno in načrtovano tako in me zanima, kako ste to umestili v teh 12 zgodb. A je bila to najprej ena večja zgodba, pa razparcelirana, ali ko ste prišli do enega recimo unga dečka, ki kleči v luži, ste takoj vedeli, da bo potem kasneje odrasel, ali kako je bil ta proces, ker se mi je zdelo,
nepričakovano, ko sem odprla knjigo, da se bodo liki ponovno vračali. Nem biztos, hogy most hirtelen minden ilyen visszatérő alakra emlékszem. Nekem igazából csak az jut eszembe, ami a címadó novella különböző, hát úgymond fejezetei között a tényleg felfedezhető összefüggés. Amit ezért én tulajdonképpen ilyen a családregény mintájára család novellának is gondolok. Hát ez változó. Szokott lenni az a késztetésem, amikor elkészül egy kötetre való írás, hogy valahogyan icipici vékony szálakkal összefűzzem őket. Általában nem a szereplő azonossággal, és talán nincs is túl nagy jelentősége egyébként, csak ez egy ilyen szerkesztői pótcselekvés, hogy úgy érezzem, hogy mert ugye novella íróként tulajdonképpen szerkesztéskor a korrigáláson kívül olyan sok dolog már nincsen, és egy ilyen, hát dolgozzak valamit típusú pótcselekvés, de hát ez egy picit más, így hát tulajdonképpen nem nincsen mögött semmi. Van néha az, hogyha van egy alak, aki úgy tűnik, hogy úgy ki van találva, és még elbírna más történeteket, amivel nem is biztos, hogy azt akarom mondani, hogy ő ugyanaz az ember, de lehet még a fantáziálást vele folytatni, akkor végül is kísértésbe jövök, hogy miért ne lehetne még valamilyen történetet ráaggatni, valamilyen helyzetet ráaggatni, de ennek nincs egy ilyen regényszerű következménye, tehát olyan módon nem szoktam sose kísértésbe esni, nem látok benne többletet, hogy tényleg egy egész regényes kontextust köré rakjak. Moja najljubša zgodba iz te knjige je prav na koncu. V slovenščini se imenuje Dol na trg in govori o eni ženski, ki v bistvu čaka na to, da dobi eno novico. In me je v bistvu nasmejal prav mogoče zadnji stavek ali dva, ali pa zadnja stran, ko je pač v bistvu potem čaka na novico. In je najbolj zadovoljna, da se lahko usede na balkon in ji zelo ustreza ta stol, na katerega se usede. In mi je bila zanimiva ta neka dihotomija v tem, da v bistvu, čeprav je bila zgodba na nek način turobna in pač v duhu te neke temnine, je bila pa vseglih na koncu izredno komična. Pa imam v bistvu dvoje vprašanj. Katera je vaša najljubša iz te knjige? In kako vam uspe in zakaj je pomembno, da je vseglih pač mestoma tudi humor prisoten v teh vaših knjigah, oziroma mogoče ne humor, ampak te neke absurdne situacije potem, saj meni kot bralki, mi prikradejo nasmeh na obraz. Hát nincsen kedvenc történetem, de nem is az én feladatom, hogy legyen kedvenc történetem. Maximum olyat tudok mondani, amit kinyitni se szeretek, hogyha fordítják, és vele kell nézni. Hát igen, engem szerintem régóta foglalkoztat, és egyre inkább a groteszk, az abszurd, és tényleg egyre tulajdonképpen az utolsó kötetem az már műfaji megjelölésként is elviselné, hogy abszurd. Legalábbis körülbelül a kötet írásainak a fele. Én régebben is úgy gondoltam, hogy az írásaimban van humor, és az a sokszor elhangzó
legalábbis Magyarországon egy ilyen visszatérő címké az írásaimnak, hogy, és most visszatérő, de nem jut eszembe, hogy komor, deprimáló, szóval hogy ezt így szokták mondani, amit igazából én nem értek. Egyrészt, mert nekem nem nagyon vannak ilyen olvasói élményeim, tehát én csak attól szoktam deprimált lenni, hogyha valami rossz, tehát hogyha esztétikailag rossz, hogyha valami jól meg van csinálva, és a még oly nyomorult körülményekről szól, akkor van egy ilyen furcsa feldobottság mégiscsak az emberben, még ha éppen katarzis nincs is, de akár az is, szóval, hogy hát hiszen ezért olvasunk. Úgyhogy, és én azért se értem ezt, mert én mindig valamilyen fajta humort én szántam ebbe, és ezt azért többnyire észre is szokták venni, tehát hogy azért ez eleve távolít, tehát a humornak az az elsődleges hatása, hogy kicsit az ember kívülebbről néz arra a dologra, amihez ez a humor társul. Valamint ennek a tömörebb prózának eleve szerintem van egy ilyen rövidített útja, egy ilyen, nem tudom, egy ilyen féregjárata az abszurdhoz. Tehát, hogy egy bizonyos kihagyások nagyon elég egyenes úton elvezetnek a groteszkhez. Még akkor is mondom, hogy ha ez így ez a második kötetem, és akkor még ebben nem is mentem el addig, mint mostanság. Edina, hvala lepa za vse vaše odgovore in obisk v Ljubljani. Vam, drage bralke in bralci, pa res priporočam ali fizično knjigo ali e-knjigo. Pojdite na knjižni sejem virtualno, vzemite knjigo, preberite knjigo enkrat, dvakrat ali trikrat, ne bo vam žal. Pa še enkrat hvala lepa. Se vidimo.